fényeket kell majd megépíteni az időben változó dolgokhoz, ez célszerűen ilyenkor valamilyen mozgást jelent. Darab állványt szeretnék látni kioldó zsinórral és fényképezőgéppel felszerelve. Nem tudom még, de ez nem 4 szeptember eltanuljátok, azt az egész TFF-ből fogja jövőt vizsgálni. Na. Hát nagyon fárasztó ám. Na. De szép. Hát az biztos. Pista bácsi. Pista bácsi, te jössz. Csak most meg így, de mennyi addig a ugorját el is egy ugrik a halál.